van egy külföldi oldal, hát oldal a faszom YouTube csatorna, amiben vesznek egy autót, ilyen nem túl jót, és megnézik, hogy mik a határai. Na most mi kerestünk is autót, és ezt nektek ki is írtuk, hogy nem tudtok segíteni, de mivel basztatok segíteni, ezért magamnak kellett megoldanom. Úgyhogy most elmegyünk egy autóbuzi barátomért, akit be fogok nektek mutatni, és ha minden igaz, lesz ma autónk, amivel különféle gyaik lesznek, és majd mindegy, nem mondok semmit, gyertek velünk, és akkor meglátjátok, hogy mi fog történni a mai részben. Néha volt vitánk, egy szóval se bántjuk egymást. Közben itt találtunk egy Opel Vectra találkozót, úgyhogy ha akarjátok, akkor gyorsan megmutatom és megláthatjátok a Vectrákat. Egy Vectra, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sok Vectra. Sziasztok! Hello! Vectrások, ő is Vectrás, sziasztok! Ők is Vectrával vannak. Hello, ő is Vectrával van mindenki. Hello, sziasztok! Vectrás találkozók, hello! Ne törte meg semmi még. Néha volt vitánk, egy szóval se bántjuk egymást. Bármi lesz. Múlásuk a cínáronda. Jegyszilari bomba, jegyszilari bomba, bomba. Jegyszilari bomba, na itt vagyunk és megérkeztünk szégyellős barátomhoz. És tényleg? Nevezzük Donginak, jó? Ez lesz a neve. És akkor most fogom és a kannámmal elmegyek és hozok bele benzint, illetve már Dongi hozott akkumulátort. Na tankoljunk, segítetek? Nem, szerintem inkább nem. Na most már egy kicsit lenyugodtunk és úton vagyunk az autó felé, és most már minden összejött, mert tettünk benzint egy kannába. Hol a kannám? Mutasra? Nagyon gyönyörű kannád van. Látod? Kanna és benzin. Farkas májból van. Tettünk bele benzint, van akkumulátorunk, van kötelünk. Na most az a cél, hogy kinéztünk egy autót magunknak, ami történetesen, ha minden igaz, egy Renault Megane, ennél egyen régebbi, és 2000-es benzines, szóval baszógép. És megvesszük, ha járóképes, és utána kipróbáljuk, hogy mik egy autó határai, ez az egyik rész, illetve hogy tudunk-e vele ugratni, illetve hogyha ilyen-olyan dolgokat csinálunk vele, akkor kibírja vagy nem, és ezt ti fogjátok megmondani, és amelyik a legjobb, azt a kommentekből kiválogatjuk, és azt fogjuk az autón kipróbálni, megcsinálni. Azért lehetőleg az autó továbbra is működőképes legyen. Jó, megáll? Azért az autó továbbra is próbálja működőképes maradni, úgy próbáljuk ezt majd megcsinálni. De nem feltétlenül. De nem feltétlenül, hogyha jó ötletetek van, akkor be kell áldoznunk magunkat. Ez az egyik része. A másik pedig az, hogyha most megvesszük egy összegért, és hogy utána esetleg vissza tudjuk-e hozni nullára, avagy tudunk-e profitot termelni, ha nem basszuk szét mindenét. Ezt is így mellékesen majd követni fogjuk egy másik szálon. Most pedig megyünk és megkeressük az autót. Megtörtént. Hát egyelőre most tettünk bele akkumulátort, nem volt benne. Benzinállítólag még van benne egy kevés. Úgyhogy most Dongó kollégát megkérem, hogy üljön be és nézzük meg, hogy fog beindulni ez a... Ó, de jó lesz. Hú, de válik. Hallod úgy jár, mint a... Mi az? Bízia? Nem, leszakad. Szerintem a Boxster motor van egyébként a hangja alapján. Na amúgy azt lehet róla tudni, hogy 2000-es, hány szelepesek? 8 szelepes, 114 lóerő? 5. Úgyhogy ezen túl kipróbáljuk, hogy lehet-e vele ugratni, meg hogy bármi, ami addig kíváncsiak voltatok arra esetleg, hogy egy autó mit csinál akkor, ha. De ez lehet bármi, hogyha kivitelezhető, és nem kell hozzá olyan nagyon nagy szerelési tudás, milyen okna meg ilyeneket ne kérjetek, akkor ide lent a kommentbe írjátok. Is jó. Ide lent a kommentbe írjátok le, és akkor most megpróbálunk vele hazamenni, révén, hogy nincs rajta rendszám, ezáltal keresünk valami jóképű földutat, és akkor ott fogunk. Természetesen trélerrel viszünk. Ja, tréler, igen, kint áll a trélerünk, feltesszük rá, meg van P-rendszámunk is. Kuprunk hol fog?
Majd kell egy szőnyeg bele, mert egy kicsit beleadod a kuplungpedál az... Jó. Oké. Gyenge az aksi, leberült a dudától. Moin Reno, das belau. Pick it up wie ne Sau. 170 in eine Minute. Zu schnell für den Navi, dann findet keine Route. Und die Felgen aus Stahl. 15 Zoll rostfrei und real Material. Verbraucht unter 8 Liter. Wenn ich drauf achte. Bazd meg, be kéne nyomni ezt a szart, van Nem nálad? kell. A Renault-s vagyok, csak öntsön, azt megy bele. Tényleg. A Megán tárjában hányszor kellett szerinted beletölteni így a benzin? Ez kifolyna alatt a picsába, bazd meg, ez a rohadt drága benzin. Jajjaj. Hogy lesz ilyen pöcsfej? Hát nem, olyan lassan megy bele. Ó, de jó illata van. Aha, cool. A guminak jót tesz egyébként, nem? Szeretik. Olyan, mint a gumiápoló. Azt! Nyomjad neki, hogy kitisztuljunk. Jó, van. Azt! A veled becsatoltad? Még nem. Menj el. Már legalább azért ne büntessenek meg, bazd meg. Első benyomásod. Nagyon jó, mondjuk egy kicsit furcsa ez a boxer hang. Enyhén kerékcsapágyas, az övem kicsatolódott teljesen magától. Nem enyhén kerékcsapágyas, kurvára kerékcsapágyas. Igen. Féket meg sem néztem, hogy fog-e, bazd meg. Milyen jó lett volna itt az első árkot megfogjuk. Index megy, lámpát kapcsolunk. A lámpákat nem ellenőriztük elindulás előtt, sőt a keréknyomás sem. Kicsit benzinszag van. Hát, ja, mivel a kezemen meg gyakorlatilag mindenhol benzin van, meg 3 henger megy, tehát Azért szélvédőügyileg van benne. az ilyen non-figuratív design, szerintem itt elszökünk De el. várj, akkor Andinak mondjad, hogy merre menjen. Amúgy az képest, hogy 3 hengerezik, még így is jó húz szerintem, hogyha valahogy be tudjuk indítani a 4. hengert is, nagyon jó fog menni a kis autó. Faluból kijöttünk, és hát ilyen a város és a falut, ami összeköti, ilyen bász meg földúton próbálunk menni, hogy hazataláljunk, de eljutottunk arra a pontra, hogy már nem tudjuk, hogy hova vagyunk. Vélemény? Milyen az autó? Nagyon éles, csak még be kell indítani valahogy a 4. hengert, így is bár kurva jól megy egyébként, meglepő. Nagyon íven lehet tartani. Futómű beállításokon még csiszolnunk kell egy kicsit, de nézzük be annak, hogy aszfalt futómű van most jelenleg alatta, és a murvás setupot még elő kell készíteni. Csak kölcsön adtuk egy Renault Megane Maxinak az Egerral, hú, az meg 5-ös nincs, bocsánat. Ja, igen, ötödik az nincs benne, azt útközben észrevettük, hogy 5. az nincs. Mi volt még, ami hirtelen feltűnt, hogy azt! Hoppá! Ja igen, amúgy nem 3 henger, amúgy itt még szó szerint a szántás mellett. Most már szántás van. De már beleakadunk, hülye. Jó, jön utánunk egy autó. De vagy, az negatív. De kijutottunk a földútról, most elmegyünk és valami embert, aki a motorhoz hozzá tud nyúlni, megkérdezzük, hogy miért nem ilyen 4. henger. De előtte bevásárolunk hozzá az autósboltban. De először bemegyünk ide az autósboltba és bevásárolunk hozzá gyertyát. Mi a fasznak veszünk gyertyát? Menjünk már le hozzánk. Mindegy, mindjárt kiderül, hogy mi lesz. Megbeszéljük. Na, mire jutottál? Nagyon jó, csak nem jó. Állítsd le! Állítsd, mert leveszem a sarok. De dugd már vissza rendesen.
kell rá ez a faszom. Ne! Ne! Milyen fogom a bizét a kezembe. De áram az biztos van benne. Áram van benne, tehát a kábel jó, jel, jó, akkor... Tehát rá úgy direkt a izének? Várjál. Hát mondjuk lehet, hogy ez a baj a basz. Persze, tartsd. Várjál, ne indíts, most Na most indíts! Na. Áram. Oké, már megint 3 elkezdnék szokkolni. Nem. Nem tudom eldönteni, mennyi megy. Áram. Na, most a következő az, hogy még sincsen negyedik hengerünk, úgyhogy Dongi úr. Legalább egy rongyot hozzá már. Kussoljál már, nem. Hát de meleg! Nem érdekel, bírjad. Meleg. Hú, de papírpöcs vagy. Egyen már egy rongyot. Ott egy... Na! Fú, de okos vagy. Ezt a rongyot kölcsönözzük. Nagyon jó lesz. Honnan szedünk gyertyát? Kérünk. Csak van itt Bazd meg valamelyik... beszéd, bogár. Valamelyik szemétbe, csak ez egy kicsit el van kokszolva. De NGK gyertya van benne, becsületére szóljon. Csak lehet, hogy alatta lévő részét lakadsza. Ez kész. Jó lesz? Nagyon jó, persze. A probléma még mindig adott. Szerinted? Ez koszos. De mi? Azért a szar, bazd meg. Jó? Indítsuk be, kérem. Kicsit vagy kukázott gyertya. Egy bassz meg! Vizsgálsz meg jár? Egy. Ó, de jó hangja van! Ennyi volt. Szattázám. Állítsd le. Mi történt? Nem tudom. De minden esetre nincs hajtás. Egyelőre nincsen hajtás, elkezdtünk burnatozni. Burnat. Az szétugrott, tehát nem, de... Mi a fasz van veled? Beteszed egyesbe, felengeded a kuplungot, azt nem történik semmi. Szerintem az történt, hogy hirtelen megjött a negyedik henger, és nem bírta el a kuplunszágodat. Sétáltunk vissza. Szóval akkor elmondjuk, hogy burnatozni akartam, nem sikerült. Sikerült. Úgyhogy most az van, hogy beveszi a sebességet, az felengedi a kuplungot, az kuka. Úgyhogy most visszamegyünk a én autómé, ezt meg elhozzuk. Valahol, hogy ne itt legyünk. Itt hagyjuk a faszba? Á. Mi van, ha elviszik? Hogy Milyen viszik? kár lenne érte. Na úgyhogy most ez a nagyjából ennyi, úgyhogy írjátok le a kommentbe, hogy Mit csinálhattunk volna másképp? mit kellett volna máshogy csinálni, de amúgy fogunk vele, de jó, hogy hátul van a nap, na mindegy, valamit kezdünk vele, és írjátok le a kommentbe, hogy mit kéne vele csinálni. Amúgy fogni, azt felgyújtani, amúgy tényleg bazd meg. Ki null szaldósra. Fogjuk, ezt felgyújtjuk a faszba. Soha nem fogjuk látni. Hát itt nem nagyon van. Na úgyhogy gyerekek, írjátok le a kommentbe, hogy mi a fasz van, mi meg köszönjük szépen a részvételt. Van még hozzáfűzni való? Ez egy jó hosszú sztori.